tudjátok, mint a mert. Hát sziasztok fiúk és mi van? Úgy is szar lesz. És akkor minek raktál bele mikrofont? Úgyhogy tudod, hogy szar lesz. Tik a két cápa milyen Van egyszerű. kapcsolatban? Nincs is itt, nem is tudom használni. Köszi Zoltán, hogy belepofázol a videómba. És mindenki akartam beszélni. Azért, mert hogyha rögzíti, akkor ti miattatok lesz ez. Ne tedd fel, bazd, ne rakjál bele kamerát, hülye gyerek. Kamerát? Nincs is benne kamera? Ne, Csak a képernyő felvétel van. akkor ne rakjál bele mikrofont, hülye gyerek. Az nincs is benne. Akkor meg lehet dumálni, te büdös. Az el akartalak csitítani, hogy kucsba maradj. Ami nem tudom tényleg, ami van benne, de ezért nem tudom. Miért ilyen kis szintűek az utolsók, bazd meg? Nem tele, miért ilyen kurva kis szintűek? Ne legyen fogyaték. Azért köpköd össze-vissza, már nem tud más. Én a Vivi vagyok. Várj, mi? Nézd én a anyádba. Úgy köpök, mint a lábák. Úgy, Ez mint a, igaz. úgy, mint a Vivi. Ez igaz, ez igaz, ez igaz. Vivi összelején ám a bazd meg. Mindjárt 4 percnél járok amúgy. Hogy nézeltek ki, gyerek? Ez egy lépett. Már el. Vivi vagyok. Nem fart. Szeretem a Valami lábákat, jó tudok zenét- lovagolni és a sport. A lovaglás Vele nem. jó zenét is. Minek? Mert kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz. De a videó arról szól, hogy csak nézed. Nem meg közben. De egy kis zenét is vakjál már bele. Azt még nem tettem bele. Ha le akarom állítani, akkor fogom, csak nem. Vagy ott az, hogy leállítás. És te tudod egyáltalán, hogyan kell rá zenét rakni? Nem. De hát minek, hogyha... Az kéne egy CapCut. Gepkát. Minek oda mész, hülye Ami gyerek? nekem is volt, amit használok vágásra. Használtam, bocsánat. Vágásra. Minden vágásra más már zene. Amit lehet, hogy a videóban fogom legyőzni a harmadik csillagot. Amúgy nem úgy, te hülye, hanem Már, de itt nézd. úgy akarom mondani, hogy megfogod. Majd. Most üzenök! Hát az most De ugye ezt mondom. 25 volt és most igen, már 15. már megvan, már megvan. Hm? 125. Megfogod. Megfogod. Letöltöd a CapCutot először is. I cap. Cot. Szap. Cop. Szap. Akkor C, Cap. H, O, T. Nem. C, A, P, C, U, T. OP, mint Pornhub, mint Pina, mint Pisa! Hülye gyerek. Popsik! De jó formás Elméleg popsik! mi a Rámarkolnak és akkor popsik! Nem tudom. Neki tényleg volt. És akkor ezt én felvenni amúgy. Oké, 6 percnél járok. Oké, videóba fogom konkrétan legyőzni a harmadik csillagú boss, tudod, amikor milyen piros. De hallod, az egész mind a három robotja csak piros és ugyanaz a drón. Ami már majd videóban megnézed, hogy mennyit tudok ütni. Oké. Egy kis zenét is rakjál, mert bajok lesznek. De az most le kell tölteni azt a CapCutot. Ja. Ezért most nem lesz videó. Ö, Vagy zene. Videó lesz, csak zene nem. meg lehet oldani. Azt mondja oldani, és akkor nem Hát tudom, ez féljek-e Zoltánnak. vagy ne féljek-e. A telefont add a Zoltánnak, ő megoldja. Aztán gépre letölti a CapCutot, a videót, amit csinált, átküldi magának. Hogyan? Azt
Anya azt mondta, egyszer megmutatja, hogyan küldi át magának, és azóta se tudom. Én át tudom küldeni magamnak. Mármint, hogy én, amit átküldök, azt át tudom küldeni magamnak. Akkor majd mutasd meg, hogyan kell átküldeni a magamnak a magamat. Léci, nőj meg! Kösz. Bazzeg, a videóba győzöm le a harmadik csillagot is. Videóba csinálom meg a harmadik csillagot, azt a kurva. Miért van az, hogy én jobb vagyok, mint némelyik 30-as. Azt hittem, hogy én jobb vagyok, mint ti. Én pedig majdnem megszálltam. Jó van, mert te informatikus akarsz lenni. Hát, én nem informatikus akarok lenni. Szakszoktatás. Szextanár. Ebből kettőből majd le fogok kivatkozni a fix. Rólam ne iratkozzál le. Na, Egy feliratkozód van az? Kinek? Neked. Hát nem. Mennyi? 2, 3. Az. Igen, még mindig itt van ez. Majd a másik. Azért Zoltán, köszönöm, megmutattad. Mi mindjárt 8 percnél járunk. Volt egy aréna csatám, amit elbasztam. Kurva anyád. És most pedig van ez, amit megnyertem. Léci, ne meg! Léci! Köszönöm szépen! Büdös passzopó! Passzopó! Románok! Passzopó! Jó, te büdös kurva! Megbaszom anyádat, képzeld el! Ja, téged ismerlek, te vagy ez a büdös passzopó, már megvan, igen. Ez a büdös passzopó, már ismerem.